Üdvillő módon mindenkinek! Elérkeztünk egy újabb rendszerfejlesztéshez. Konkrétan megérkezett a háromfázisú, 15 kW-os Deje hibrid, valós hibrid inverterem. Ez lapul a dobozba, hát legalábbis ez kéne legyen benne. Hogy mi van benne, azt nem tudjuk. Na de, nyissuk is ki. Nézzük meg, hogy mit rejt a csomagolás. Ugyanis, hát a fejlesztést nem lehet megállítani. És ugye úgy kell méretezni a rendszert, hogy az mindig minden körülmények között tökéletesen megállja a helyét. Hát számomra ez lesz most a nyerő. Kapásból jön egy lemez. Hát ez a legérdekesebb dolog a világon, persze. Erre kell majd feltenni az invertert természetesen. Érkezik egy UTP kábel. Hőmérő. Valós hibridről beszélünk, tehát áramváltók is jönnek. Talált süllyedt, ezek áramváltók. Bizony, ezek bizony áramváltók. Szóval a kapásból 3. Van itt még egy kis doboz. Lássuk csak, mit ér ezen. 5 volt, 12 volt, 1,5 watt. Stick logger. Kérem szépen, jön egy stick logger. Hallám. Milyen stick loggert kapunk. Kis papírmunka, és természetesen egy egyszerű kis logger, semmi extra, egy antenna, 2 csavar, hogy rögzíteni tudjuk. Bár már itt tartanánk, hogy már ezt kell befelé installálni. És jön még egy doboz, ez nagyon nehéz. Nem tudom, mi van benne, nyissuk ki. Ferigygyűrű készlet. Na ez ferigygyűrű. Nem semmi. Na ez nem semmi. Azt hitted, hogy ez nem semmi. Akkor ez bizony nem semmi. Komoly kis készlet. Mindent is le fogunk árnyékolni, mert muszáj. Egy ilyen rendszernél kell. Nem lehet ezt másképpen csinálni. Na de. Mi lapul még a dobozba? Tadám! 15 kW, 3 fázis sor. Ember, elhiszed? De én nehezen. Manuel. Ami hozzám érkezett, az a Sun 15K SG05 LP3 EU SM2-es verzió. Hát, gyönyörű szép egy inverter egyébként. Az összes többi legyűgözött, viszont ez a fekete keretes, ez még jobban. Kicsit így körbejártam, hogy minden rendben van-e. Hát alapvetően itt egy pici kis horpadás van. Itt a hűtőrácson. De ez semmit nem befolyásol egyébként abban, hogy majd jól működjön. Szóval ezt nem róvom fel. Foggantjuk. DC leválasztó, kibekapcsoló, wifi. És nézzük a csatlakozásokat. Na ezek csak az igazán érdekes dolgok. Batéria. Hát 2 nagyon nagy csatlakozó. Kommunikációból, kapásból 3 darab kommunikációs. Napelem oldalon PV1, PV2, tehát 2 MPPT-vel szerelt a készülék. Ezen belül 2-2 stringet lehet bekötni, tehát itt a PV1-en belül egyforma kell legyen a feszültség, a PV2-n belül megint egyforma kell legyen a feszültség, de 2 string napelemet lehet rátenni attól függetlenül. Itt van a load, azaz a kimenetünk, generátor, ez pedig a hálózat akar lenni. Sarokban földelőcsavar. Nagyon-nagyon fontos, hogy ez egy valós hibrid inverter, tehát ezt hálózatra kötni csak engedéllyel lehet. Nagyon-nagyon fontos. Nélküle nem szabad. Ez nem egy szigetüzemű inverter.
Tehát vagy hálózat nélkül használod, vagy engedélyezteted. Ez a 2 opció van. Product Type, Hybrid Inverter. IP65-ös, azaz kint is elhelyezhető, viszont esőtől, hótól, bármilyen elemektől védett helyen lehet csak elhelyezni. Napelem oldali bemenet 800 volt lehet üres járatba. Az MPPT tartománya az viszont 160 volt és 650 volt közé kell essen, tehát ugye E2 érték között fog legjobban dolgozni az MPPT-nk. Maximum bemenő áram 36 A plusz 36 A, tehát ugye a PV1-es bemeneten 36 A lehet, azaz 2x18 A, a PV2-esen úgy szintén 36 A, azaz 2x18 A. Tehát csatlakozónként 18 amperről beszélünk, és a PV-ISC 54 amper lehet maximum, tehát ez a napelemnek a zárlati árama akar lenni. Akku oldalon lead acid or lithium-ion, tehát ugye lehet akár savas akúval is üzemeltetni, akár lítium alapú akúval is üzemeltetni, gyakorlatilag bármit adhatunk neki, csak legyen benne a 48 voltos névleges feszültségbe, azaz 40-től 60 voltig terjedjen a tartomány, ahol használni lehet. És ugye a maximum töltőáram és merítőáram egyben 280 amper lehet. AC bemenet és kimenet 3 fázis, természetesen 230 volt per 400 volt. 50 vagy 60 Hz, AC bemenet kimenet 15 kW, tehát 15.000 watt, vagy 16.500 volt amper. És ugye a maximum átfolyó áram 70 amper van kiírva egyébként. Load data, itt a tartalékra gondol egyébként, 3 fázis, 230 volt per 400 volt, 50 vagy 60 Hz, 24 amper, 16.500 volt amper. És ugye a pillanatnyi az 30.000 watt lehet, tehát 30 kW lehet a pillanatnyi, 10 másodpercig ígéri egyébként a készülék. Kicsavartam itt 2 csavart, ezeket a füleket feltoltam, és így tudunk belelesni a dologba, tehát egy ilyen kis ajtós rendszerrel nyílik ki nekünk itt a szerelőnyillás. Mindjárt itt van a akku csatlakozó, 2 pozitív, 2 negatív. Itt azért combos vezetékkel kell bejönni, hogy ezt rendesen lehessen terhelni. Természetesen itt is minden védelemmel el vagyunk látva. Felkapcsolom ezt a biztosítékot csak azért, hogy lássuk, hogy 200 amperes biztosítékról van szó. Kis megszakítóról ugye. Középen találjuk egyébként a kommunikációs portokat, DRM, nyilván ide bekötjük majd valamelyik csomópontba a áramváltókat, valamelyik másik csomópontba jönnek természetesen a különböző egyéb kiegészítők. Jobb oldalt van egy RJ45-ös, ami a BMS kommunikációért felelős, egy Modbus, és a többiek pedig a párhuzamosan üzemeltetett készülékekhez lennének használatosok. Hát maradjunk annyiból, hogy 15 kW az elég kell legyen. Jobb oldalt pedig az AC oldallal találkozunk, szépen oda is van feliratozva, hogy grid, 0L1L2L3, beépített kis megszakító, természetesen egy E6 márkájú. Szombos. ez jó, tetszik nekem, nagyon itt azért a minőség köszönt vissza ránk. Tehát ugye ő a hálózat bemenet lenne alapvetően, és ugye itt van nekünk a load, 0L1L2L3, ő a tartalék lenne, itt pedig ugye a generátor, ahol egyébként lehet ugye olyat is csinálni, hogy például AC csatolt invertert hozzá csatolni. Picivel jobbra, hogyha lenézünk, akkor pedig ott vannak a lemezfüleken elhelyezett védővezetőknek a helye. Itt be tudunk lesni alóra kicsit, hogy néz ki a vezeték, ami egyébként az MC4 csatlakozóból jön. Én szerintem kellemesen vastag. A 12-esben nem volt ilyen vastag. Itt azért érződik, hogy egy kicsivel több teljesítményt akarnak behúzni. Természetesen itt is mindenféle védelem rajta alapvetően. És hát ugye teljesen tömszelencésen fog működni a dolog. Hát nagyon-nagyon érdekes lesz egyébként ezt használni, én szerintem. Ott fent pedig lent találjuk a kijelzőt, ami egyébként egy érintő kijelző, és nagyon-nagyon becsapós, mert vannak gombok is rajta, tehát fizikai gombok is vannak, de egyébként egy rezisztív érintő kijelzőt fogunk ott találni. Most ugye felmerülhet a kérdés egyébként, hogy miért kellett 15 kW-os háromfázisú invertert venni, amikor egyszer nekem van már 66 inverterem. Igen, van. Ez nem titok egyáltalán, hát láthatjátok a videóban, hogy van, és használom is őket egyébként. Az a nagy helyzet, hogy szükségem van a háromfázisra,
és szükségem van egy jól működő, megbízható inverterre, természetesen bármilyen szóba jöhetett volna, de ha már az ember fejleszt, akkor vegyen egy jót. Azt mondom, vegyen egy jót szigorúan, és olyat vegyen, ami neki az igényeinek megfelelő. Legelső körben egyébként ugye az itt az igazi kérdés, hogy szükséged van neked 3 fázisra? Ki fogod te használni a 3 fázist? Tehát én 3 fázisú dolgokat akarok majd meghajtani róla egyébként. Autótöltés és egyéb gépeket is szeretnék a közeljövőben meghajtani, amihez szükségem lesz a vonali feszültségre, különben nem fogom tudni üzemeltetni ezeket a dolgokat. És ugye a méretezés még, ami nagyon-nagyon fontos. Alapvetően ugye úgy választunk mindig invertert, hogy a későbbiekben is kiszolgáljon bennünket. Tehát ne csak úgy tegyük fel magunkba a kérdést, hogy hát kell nekem 12 kW, abból én bőséggel meg vagyok. Nem biztos, hogy elég lesz a 12. Lehet, hogy elég lesz, de lehet, hogy nem. És ugye a körülmények is függnek egyébként, hogy alapvetően tiszta szigetüzemben szeretnéd járatni a rendszeredet, vagy hálózat is lesz rajta, és kap majd hálózati segítséget. Én tiszta szigetüzemben szeretném üzemeltetni, mert alapvetően egy ilyen inverternek az áráért gyakorlatilag csak 3 fázist tudnák behozni az udvarra, és onnantól kezdve nekem még a számlák jönnének. Még mindig. Na de, ugye a méretezésnél akadtam el az előbb. Hát ugye, hogyha egy 12-es választottam volna, az ugye egy nagyon-nagyon élhető kategória egyébként, és esetekben nagyon-nagyon sok is. A 15 az még sokkal több egyébként, viszont mire fogom használni elsődlegesen? Elsődlegesen autótöltésre fogom használni, tehát most ez már, ahogy felkerül a helyére, onnantól kezdve ezzel már autót fogunk tölteni, ami reményeim szerint 11 kW-ot fog felvenni körülbelül névlegesbe, 3 fázison. Viszont egyfázisú autót is töltök, ami meg kérné a 32 ampert. Ergo a 12-es inverter az nem megfelelő, hogy én nekem egyfázison biztosítson 32 ampert, tehát ezt az invertert is 50%-osan túl lehet terhelni fázisonként, valamelyik másik fázis rovására. Nagyon fontos, hogy például ha azt mondom, hogy kétszer 7,2 kW-ot akarok kivenni, mondjuk az L1-en 7,2 kW-ot és az L2-n 7,2 kW-ot, akkor az L3-on, tehát a 3-as fázison nem vehetek ki már semmit, mert elfogyott a 15 kW-tom. Viszont elbírja a készülék minden probléma nélkül. A 12-es is elbírná nagy valószínűséggel, mármint hogy egyszer 7,2 kW-ot, viszont hát az nem biztos, hogy túlságosan hosszú élettartamú lenne, hogyha én naphosszat nyúznám 7,2 kW-tal például. Tehát most egy névleges autótöltésről beszélek. A 3 fázisú dolgok egyébként elenyészőek idézőjelben. Ugyanis azoknak közel sem kell ekkora teljesítmény, tehát ezzel egy egész kis közepes kis üzemet el lehetne szerintem üzemeltetni 15 kW-ról. Nyilván nem egyszerre autót tölteni és egyszerre gépeket üzemeltetni, de azért 15 kW-os gépek azok már úgy szerintem megmozdulnak úgy rendesen, tehát az már úgy teljesítmény a javából mindenféleképpen, de ugye az én szempontom az, hogy ki kell szolgáljam a 11 kW-ot, és maradjon benne tartalék, tehát ne legyen csúcsra járatú a készülék, hogy az élettartama is hosszú legyen. A másik dolog az, hogy egy fázison is biztosítani kell, akár egész állónap is a 32 ampert. És erre a feladatra egyébként ez az első lépcsőfok. Nyilvánvalóan lehetett volna ebből 16-os, 18-as, 20-as, tehát többféle változatban van, és még mindegyik ebbe a szériába 48 voltos akuval működik, tehát nem nagy feszültségű akku, ami nagyon-nagyon felhasználóbarát egyébként, és könnyen bővíthető a későbbiek folyamán. Ugyanis egy valamilyen akupakkal nekiindulok, és majd szépen lassan majd bővítünk az igényeknek megfelelően természetesen. Hát ide most egyébként én szerintem akupak ügyileg hát egy ilyen 3x15 kWh névlegest kellene alátenni, ahhoz, hogy ez stabilan és jól működjön. Ugye minimum 2-ször ennyi kellene, ahhoz, hogy már elinduljon a rendszer, és hogy már használni lehessen, mert azért itt azért 200 amperen is rángathatjuk az akut, minden probléma nélkül, és lehet, hogy akkor is akarjuk majd rángatni, amikor éppen pont nem süt a nap, vagy beúszik egy felleg, és alig fog bejönni a napelemekből 1 kW mondjuk. Tehát ezért mondom azt, hogy ez optimálisan működjön, legalább 3-szor ennyi akkura van szükségünk, ami egy ilyen körülbelül 45 kWh névleges, most plusz-minusz valamennyi százalék nyilvánvalóan az elenyésző, de nagyjából 3-szor annyi az ideális, legalább, hogy ez jól működjön.
Afelett már nem biztos, hogy hatékonyan fog működni a rendszer, mármint abban az értelemben, hogy pont akkor nem fog hatékonyan működni, amikor legjobban szükséged van a villanyra. Mert nyáron nyilván nem lesz gond. A téli időszak a problémásabb inkább. Na de egy csomó napelemmel is meg fogjuk támogatni ezt a dolgot. Ez volt ugye a kicsomagolás, meggyőződtem róla, hogy valóban az érkezett hozzám, amit kellett. Abban a minőségben, amiben kértem, a horpadáson kívül. Na de egy horpadás nem akadályoz meg bennünket abba, hogy a következő videóban jó megjárassuk a készüléket, és hogy további teszteknek vessük alá, nézzük meg a beállításokat, stb. A következő videóig is. Na csá!